Megyünk gyúgyra búcsúba, szól a mondás, s valóban felüdül a lélek, a felkeressük a pogányvölgyi gyúgyot, amelynek Árpád-kori temploma Somogy égköve. A Millenniumi Parkban áll a Mindenszentek tiszteletére emelt, s a közelmúltban megszépült templom, amely a gyúgyi búcsúval együtt fontos állomása lehet a bontakozó vallási turizmusnak. Népi és polgári hagyományokra épül a szőlőskislaki Légli Fazekasház termékkínálata. A somogyi kézművesség reprezentánsa ez a manufaktúra. Kézzel festett edények sorakoznak a bemutatóteremben, de a műhelyben agyagozni és korongozni is lehet. A Balaton déli partjának talán legszebb fürdővárosa Balatonföldvár. Hangulatos tereivel, utcáival, színpompás virágaival hívja fel magára a figyelmet. Számos író, tudós, művész kötődött ide. Szabó Lőrinc, Kandó Kálmán, Széchenyi Zsigmond épp úgy szívesen töltötte itt a nyarakat, mint Németh László, aki Földváron kezdte el írni az Iszonyt. Bajor Gizi, korának ünnepelt színésznője, a Művelődési Központ névadója ugyancsak gyakori vendég volt a Balatonon, ahol andalító esték, aranyreggelek várnak bennünket, a színek legyezője szinte napkeleti pompával ragyog. Aki megyénkbe érkezik, akarva akaratlanul is kulináris élvezetek részese lesz. Elég, ha a Somogyért Egyesület által útjára indított és a megyei önkormányzat által koordinált különleges asztali örömök Somogyban rendezvénysorozatot említjük, melynek keretében több mint 30 esemény szól ételről, italról. A Magyaratádi Pálinka Fesztiváltól a Zamádi Prézli Parádén és a Háromfai Halétkek sütő- és főzőversenyén át a Csokonyavisontai Kalácskarneválig meglehetősen hosszú a sor. S ha már az incsiklandó ételeknél tartunk, ne feledkezzünk meg a jóféle somogyi borokról sem, hiszen már Somogyország címerében megtaláljuk a szőlővesszőket. Pláton szerint, ahol a szőlőterem, ott van az ég mosolya, és ott van az emberek mosolya is. A szőlősgazdák pedig ezért a mosolyért egész évben dolgoznak. Úgy, mint a kiváló borairól messzeföldön ismert Trunkó família Szőlősgyőrökön, vagy Konyáriék a Balaton lelei Kishegyen. Konyári Dániel édesapja nyomdokain halad. 23 hektáros az ültetvényük. Vörösboraik legutóbb egy arany és egy nagy aranydíjjal tértek haza a brüsszeli világversenyről, amelyen 4655 féle bort kóstolt meg a zsűri. Koltai Tamás, Légli Ottó, a Garambári, a Bújdosó és az országpincészet ugyancsak nemes nedűiről ismert. Mennyei illataival és zamataival invitálja a vendégeket a szőlősgyőröki Szent Anna borház. Komáromi Ferenc a hegyvédő szentjéről nevezte el birodalmát, s úgy véli, az égiek vele vannak. Negyedszázada műveli a 20 hektáros családi birtokot, és szép eredménnyel szerepel a borversenyeken. A millennium évében Paskai bíboros a Szent Anna borházat választotta a primási palota beszállítójának, így II. János Pál pápa is megkóstolhatta a somogyi nedűt. Az enyhén agyagos löszös talajon termő szőlőből kellemes savtartalmú borok születnek. Ebben a barikót borban például a Cabernet szőlő illata, az aszalt megy és a szilvalekvár aromája csodás harmóniában jelenik meg. Komáromi Ferenc sokunk reményét kifejezve arra kocintott, hogy egyre többen keresik majd fel Somogy ismert és kevésbé ismert tájait. Jól lehet, minden évszakban más és más látványt kínál a megye. Így a szépre fogékony, kirándulni és pihenni vágyó vendégek egész évben felfedezhetik a teremtett világ 6036 négyzetkilométernyi szeletét, amelyet úgy hívnak Somogyország, s ami nekünk, somogyiaknak a legigézőbb, a legszeretnivalóbb. Mindegy, hogy mikor mutatja szebbik arcát, tavasszal, nyáron, ősszel vagy télen, mindenkor szívélyesen hívogat. Egy-két napra, egy-két hétre, egy-két hónapra, vagy egy egész életre.